Happyket! Gyerekek, cicák, kutyák, egyebek! Sziasztok! Ebben a videóban egy olyan logikai játékot láthattok, ami nagyon hasonlít a népszerű ötödölőre, vagy más néven amőbára. Egy öntapadós fürdőszoba kilépőből készítettem hozzá a táblát. A kilépő lekerekített részeit levágtam, a tábla így 9x9-es lett, de igazából nincs meghatározva a méret. Az viszont fontos, hogy az öntapadós korongokkal felfelé kerüljön majd az asztalra. A játéknak az a célja, hogy vízszintes, függőleges vagy átlós irányban 5 saját pompont kell egymás mellé letenni. A menet a következő. A két játékos felváltva tesz egy-egy pompont a táblára. A saját pomponjaikkal igyekeznek megakadályozni, hogy a másik játékosnak sikerüljön egymás mellé letenni 5 pompont. Közben persze megpróbálnak a saját pomponjaikból 5-öt egymás mellé tenni. A játékot addig játsszák, amíg be nem telik a tábla, illetve amíg esély van letenni egymás mellé 5 saját pompont. A játék végén össze kell számolni, hány 5-ös sort sikerült kirakniuk. Az nyer, akinek többet sikerült. Ha tetszett a videó, ne felejtsd el lájkolni, és további hasznos tippekért iratkozz fel a csatornára!